Szeretettel köszöntök mindenkit, Vásárhelyi Virág vagyok, a Digitális Pedagógiai Módszertani Központ munkatársa, és a támogató videó sorozatunk, melynek címe Hogyan készítsünk projektet, hatodik epizódjához érkeztünk. Eddig vizsgáltuk már az alapkérdést, a multidisciplináris szemléletet, megnéztük az együttműködést, a projektproduktumot, mint témazáró lehetőséget, valamint azt, hogy hogyan érdemes egy kutatást a gyerekekkel megtervezni. Most pedig a differenciált tanulás lehetőségeit, digitális eszközökkel támogatott differenciált tanulás lehetőségeit fogjuk megvizsgálni. Mi lettem volna, ha ez egy, engedjék meg, hogy egy önreflektív kérdéssel indítsam az előadást. Tulajdonképpen azt hiszem mindannyian tapasztaltuk már, hogy amikor visszatekintünk az életünkre és a tanulásunkra, mármint munkavállalók, akkor számos olyan pillanatot tudunk és tényezőt megfogalmazni, amelyek befolyásolták életünk folyását, azt, amik lettünk, azt a szerepet, azt a munkatípust vagy munkahelyet, ahol dolgozunk. Jó esetben ebben jól érezzük magunkat, és megtaláltuk benne önmagunkat. Ehhez azonban nagyon-nagyon sok minden szükséges. Nagyon fontos, hogy a diákjaink esetében óriási a felelősségünk és a feladatunk a tekintetben, hogy segítsük a diákjaink önismeretét, reális énképének kialakulását ebben a tekintetben, és a lehető legszorosabban felkészítsük őket arra, hogy egy életen át tudjanak tanulni, és megtalálják azt a hivatást, ami számukra a legfontosabb, és amiben leginkább ki tudnak teljesedni. Tehát abból indulunk ki, hogy nincsen átlagos gyerek, csak nehezen alkalmazkodó tanuló és iskola. A problémák jelentős része, amelyekkel találkozunk, azok többnyire átmenetiek és megoldhatók, és nem csak a tudásszint ad a diákjainkról információt, sőt, egy komplex képből kell kiindulnunk, és fontos, hogy megismerjük, hogy milyen a hozott tudásuk, attitűdjük, milyen a képességrendszerük, az iskolai teljesítményen túl azt is tudjuk, hogy mit szeretnek csinálni az iskolán kívül, és miben teljesítenek jól, valamint a szociokulturális tényezőket is figyelembe kell vennünk ahhoz, hogy a tanulóinkat megismerjük, és egy komplex képet kapjunk róluk, hogy segíthessük őket a tanulás során. Nagyon fontos és egyben egyfajta nehezítő tényező, hogy nem egy diákkal, hanem ugye nagyon sok diákkal dolgozunk együtt hosszú időn keresztül. Ezek heterogének ezek az osztályok a diákjaink szempontjából, hiszen nagyon különbözőek a gyerekek, ahogy mi magunk is, kognitív képességek szempontjából. Nagyon-nagyon más a tanuláshoz való viszonyuk. Nagyon más tanulási stílusban dolgoznak, van, aki ugye a világot inkább vizuális ingereken keresztül érzékeli, míg valaki inkább a mozgáson keresztül tanul. A társas viszonyulásuk is igen eltérő, tehát ez azt jelenti, hogy van, aki inkább egyedül szeret dolgozni, van, aki csoportban vagy párban, és nagyon más az iskolán kívüli érdeklődésük is, és számos szempont befolyásolja még azt, hogy hogyan tanulnak a diákjaink. Szintén fontos szempont, hogy nagyon eltérő a tanulási ritmusuk, van, aki lassabban, van, aki gyorsabban halad egy tanulási folyamatban, és kiemelten fontos lehet az önértékelésük és az önismeretük, hiszen az, hogy mennyire motiváltak, vagy mennyire reális az önképük, nagyban befolyásolja azt, hogy mennyire tudnak elköteleződni például egy velünk való közös munka során. Nagyon fontos a felelősségünk e tekintetben, hogy segítsük őket, hogy minél inkább egy reális önképet alakítsanak ki magukról, és hatékonyan tudjanak akár az iskolai kudarcokkal is megküzdeni. Továbbá a kulturális és etnikai hatások is igen eltérőek a diákjaink csoportjában. Ezekre az eltérésekre is érzékenyen kell reagálnunk. Mi az, amit differenciálhatunk? Egyrészt differenciálható a maga a tanulási folyamat, azaz, hogy milyen módszerekkel dolgozunk velük. E tekintetben a tanulási stílusra alapozva kell kiindulnunk, ehhez számos kiváló diagnosztikus módszer létezik már,
Például bemérhető az a Gardneri többszörös intelligencia elmélettel, hogy ha a tanulóinkat megfigyeljük, mi az a stílus, ahogy ők inkább a világot, mi az a szempont, mi az a képességrendszer, ami szerint inkább a világot befogadják. Ahogy már az előbbi példában is említettem, lehet, hogy valaki nagyon praktikus gondolkodású, és így közelít a világhoz, így tanul meg könnyebben mindent, van, aki pedig nyelvi beállítottságú. Továbbá nagyon fontos az is, ahogy már többször előkerült, hogy az egyre bonyolultabb, egyre magasabb rendű gondolkodási szintekre épülő tevékenységeket kínáljunk ezekben a folyamatokban, így minél komplexebb fejlesztést biztosítsunk a diákjaink számára. Magát a tartalmat is differenciálhatjuk, tehát azt, amit megtanítunk. Itt érdemes arra gondolni, hogy minden tanulási folyamat indításakor egy előzetes tudásfelmérés szükséges, a tekintetben, hogy milyen készségek és milyen ismeretek birtokában vannak a diákok, amikor elkezdünk egy témát feldolgozni, és ehhez képest határozzunk meg különböző tanulási útvonalakat, ehhez majd később digitális eszközt is fogok mutatni. Továbbá azt is megtehetjük, hogy nem egyénre szabottan adjuk ki, hanem a meghatározott többféle tanulási útvonalat felajánljuk, mint kezdő és haladó szintű útvonalak. Ehhez különböző forrásokat adhatunk, és maguk a diákok döntik el, hogy melyik forrásra hagyatkoznak, a könnyebb vagy a nehezebb tananyagot használják a feldolgozás során. Továbbá nagyon komoly lehetőségeket kínál maga a tanulási eredménynek a differenciálása is, hiszen nagyon sokféle módon adhatunk arról egy képet, hogy mit sajátítottunk el. Erről a komplex képről, a tudásnak erről a komplex képéről az úgynevezett integrációs mátrix nagyban segíthet minket, amelyet most egy kicsit közelebbről meg is fogunk nézni. Itt azt látjuk, hogy a Bloom-féle módosított céltaxonómia, tudás, megértés, alkalmazás, elemzés, értékelés és alkotás piramisa a felső sorban jelenik meg, míg a oldalt a Gardneri többszörös intelligencia elméletnek az intelligencia területei jelennek meg, tehát hogy ki hogyan fogadja be a világot, a verbális nyelvi típus, a vizuális, térbeli, logikai, matematikai, a testi, kinesztéziás, inter vagy intrapersonális, a zenei, illetve a praktikus beállítottságú befogadást látjuk. És tulajdonképpen ez a táblázat segíthet minket abban, hogy végig gondoljuk, amikor elindítunk egy tanulási folyamatot. Természetesen nem minden celláját, elképzelt celláját kitöltve ennek a táblázatnak, de a gyerekeink ismeretében azért többféle lehetőséget nyújtva egy-egy tevékenységet felajánljunk. Erre szeretnék most egy-egy példát mutatni. A kiinduló példa, mivel magyar nyelv és irodalom, illetve drámatanár vagyok, most éppen egy szöveggel kapcsolatos feladat ajánlás, tehát megtehetjük azt, hogy egy verbális nyelvi típusú diákunk számára, hogyha ismeret szinten szeretnénk egy feladatot kiadni, akkor tulajdonképpen annyit kérhetünk tőle, hogy nézzük a Decameront, mint példát, ahogy már erre volt példa a multidisziplinális szemléletű videóban, ott is ezt használtuk a kollégákkal. Tehát a Decameron szövegében kell különböző szavakat aláhúzni, kiemelni, amelyek egy része a korra, a történelmi korra utalnak, a másik része egy szereplőnek, a mesélőnek megszólalásai, illetve amely a cselekményre utal egy-egy novellában. Hogyha azt szeretnénk, hogy egyel nehezebb gondolkodási szinten adjuk ki ezt a feladatot, akkor azt is megtehetjük, hogy arra kérjük, hogy egy online szótárat készítsenek a diákok, ahol már a kigyűjtött szavakat rendszerezik, és képesek arra, vagy lehetőséget adhatunk arra, hogy akár gyakoriságszámot is megfigyeljenek, akkor egyébként már akár az elemzésbe is besorolható. És végül nézzük meg, hogy tulajdonképpen egy alkotó verbális nyelvi beállítottságú feladat lehet, hogyha arra kérjük a diákot, hogy írjon egy karantén naplót. Ez egyébként az intrapersonális beállítottságú személyeknek kiváló lehetőség tudásáról való számadására.
Vizuális térbeli diákoknál az alkalmazásra egy lehetőség, hogy a Decameronnak akár az egyik történetét digitális történetmondás segítségével jelenítsék meg, ahol a szereplőket akár bábok, vagy akár egy képregény formájában vizuálisan megjeleníthetik. A logikai-matematikai beállítottságot segítheti, hogyha például a Decameron kapcsán egy olyan feladatot adunk ki, ahol a járvánnyal kapcsolatos információkat kell gyűjteni, és akár összehasonlítani a COVID-19 járvánnyal, és egy grafikon elemzést kérünk tőlük az a kapcsolatban, hogy hogyan terjedt a vírus, illetve a baktérium testis járvány tekintetében. A testi kineszteziás és alkalmazásra épülő tevékenység lehet, hogyha arra kérjük a diákunkat, hogy egy adott szereplőt jelenítsen meg, még akár egy pantomim néma játékkal, és a legjellegzetesebb, ahogy ő elképzeli, a legjellegzetesebb mozdulatait mutassa meg, és vegye fel ezt egy pantomim, egy digitális filmfelvevő segítségével. Továbbá az interpersonális típusúaknak, akik szeretnek kommunikálni egymással, interakcióba lépni, egy lehetőség lehet a podcast, ami már egy alkotó folyamat, például a Decameron szerepeibe lépve, illetve szakértő szerepekbe lépve, mint ahogy ezt már a Shakespeare az egész világ című projektben is láthattuk, egy-egy rádió adás, rádió műsort készítenek a gyerekek. Ahogy már említettem az előbbi naplóírásnál, a napló műfaja kimondottan alkalmas arra, hogy az egyedül szívesebben dolgozó diákok valamilyen módon egy produktumot készítsenek az ismeretükről, ez esetben lehet ez egy karantén napló is, vagy egy szereplőnek a szerepébe lépve egy naplóírás a belső gondolatokról. A zenei beállítottságnál például már az értékelési szint lehet, amikor arra kérjük a diákjainkat, hogy egy Gregoriánt írjanak, akár a mai korunkra reflektálva, ahol megjelenhetnek akár a karantén során megélt érzéseik is. Egy izgalmas lehetőség lehet a programozás a logikai-matematikai készség beállítottságú diákok számára. Erre most egy távolabbi példát mondanék. Lehetőségünk van például Scratchben különböző történeteket programoztatni a diákokkal, ahol figurákat találhatnak ki akár a Decameron szereplőinek értelmezése révén, vagy akár történeteken keresztül. Erre volt például a Hős kerestetik című a projekt, amelyről már az Alapkérdés című videóban szó esett. És végül nézzünk egy praktikus beállítottságú diáknak a lehetőségén. Például megtehetjük azt, hogy egy úti naplót adunk a diákoknak feladatba, ahol a járvánnyal kapcsolatos információkat egy ilyen nagyon gyakorlatias szempontú úti naplóban szedik össze. Végül nézzük meg, hogy a Symbaloo Learning Path nevű alkalmazás hogyan támogathatja a differenciált tanulást. Főző Attila kollégám egyébként a Tanuljunk Együtt című webinárium sorozatunkban egy teljes képzést biztosított pedagógusok számára, amelyet ha végignéznek, akkor minden egyes funkciót megismerhetnek, és megtanulhatnak egy ilyen tanulási ösvényt létrehozni. Ez az alkalmazás tehát arra ad nekünk lehetőséget, hogy az előbb látott Matrix nyomán egy tanulási útvonalat hozzunk létre, amelyben elágazások is lehetnek. Most kísérletet teszek arra, hogy megmutassak egy ilyen tanulási útvonalat, belépek a saját tanári oldalamra, és megnyitom ezt az irodalmi túra útvonalat, ahol a kiinduló pontnál útravaló címmel a következő szöveg fogadhatja akár a diákokat, amely elindítja a tanulási folyamatot. Itt megadtam azt, hogy mivel fognak foglalkozni, hogy könnyebb és nehezebb feladatok várják őket. Megadtam, hogy mi a minimum, tehát hogy 6 jelvényt
kell szerezniük a tanulási folyamat végére, hogy melyik típusú tevékenységet választják, azt viszont rájuk bízom. Belinkeltem az online elérhető szöveget, és akkor itt már is két lehetőség közül választhatnak. A szófelhő típusú tevékenységnél a Decameronnak a kifejezéseire épülő feladathoz van egy digitális produktumkészítési lehetőség. Itt a történelmi korra utaló kifejezéseket, a Galeotto herceg belső gondolataira utaló kifejezéseket, valamint a cselekményre utaló kifejezésekből kell egy bőrdárt szófelhőt készíteni, amelyet amikor elkészültek, akkor a közös Linó felületünkön kell megosztaniuk. Itt kapják egyébként az emlegetett jelvényt meg. A másik lehetőség pedig már egy online kollázs készítő feladat, tehát az előző az a nyelvi beállítottságú diákok számára volt egy értelmező feladat, alkalmazó feladat, ez viszont már egy értékelés szintjén lévő, a Bloom céltaxonomia értékelés szintjén lévő digitális eszközökkel támogatott tevékenység. Itt a Fotor alkalmazással lehet kollázsokat készíteni a Decameron jeleneteiből, ezt is aztán a Linón megosztva. És akkor nézzünk járványok régen és ma. Ez itt már egy kutatásra épülő tevékenység, ahol grafikonokat, idővonalakat lehet készíteni, illetve a emlegetett podcastra is egy példa látható, ahol az Anchor alkalmazást lehet használni, és szintén az elkészült, az interpersonális beállítottságú diákok által elkészített podcastot a Linó felületen megosztani, szerepekbe kell lépni, és végül itt van a zenei beállítottságra is egy példa, a Gregorián példája, amit említettem, itt a hangfelvevővel egyébként akár magán a Linón belül fel lehet venni ezt a dalt, de lehet, hogy elegendő csak magát a dalszöveget kérni, bár az már inkább a nyelvi beállítottságú diákoknak megfelelő feladat. Ez volt tehát a differenciálással kapcsolatos előadás. Köszönöm szépen a figyelmet, és az utolsó DM pedig engedjék meg, hogy a következő részt ajánljam, amelyben már a digitális eszközökkel támogatott tanulás szervezés lehetőségeit fogjuk végigvenni. Itt lesz szó az online kontaktórákkal kapcsolatos ajánlásokról, illetve arról, hogy hogyan kezdjünk majd egy online tanórát a diákjainkkal. Köszönöm szépen még egyszer a figyelmet!